Egy 33 éves családanya, aki hitre és a nemzeti értékek tiszteletére tanítja 3 gyermekét. Férjével szentségi házasságban élnek, amennyire lehet megóvva a családot a mai világ ártalmas hatásaitól. Ki gondolná, hogy ez a fiatal nő nem más, mint az a Szandi, akit 20 évvel ezelőtt tenisztárként ismert meg az ország. Nem sokára vele folytatjuk a kontrasztot. Képzeld, hogy szállhatsz, és 100 földet bejárhatsz, nincs társad más, csak a szél. Képzeld, hogy szállhatsz, és minden szépet láthatsz, de a legszebb út hazatér. Várnak rád álmoknál nagyobb csodák, fény vár az árnyak közt, ha szíved jól lát. Várnak rád többen, mint kívánhatnád, máshol nem lesz házad, hozád. Élhetnél bárhol, van még varázs, de éreznéd 100-szor, csak szép csalás. Távolról visszatérnél, visszaálmodnál, látnád, hogy több az otthon minden mámornál, minden múlt bent él, bent fáj, hozzád bújj sok. Köszöntöm a stúdióban Szandit, akinek a teljes nevét nem biztos, hogy mindenki tudja, ugye Pintácsi Alexandrának hívják. Igen, igen. Jó estét, szervisz! Jó estét! Szeretettel köszöntöm a kedves tévénézőket. Ez a dal más, mint amit megszoktunk Szanditól. Ugye más, mint a Teenager Lamour vagy a Szerelmes szívek. Hogyan született? Hát még mielőtt a kérdésedre válaszolnék, ezért is törekedtünk arra, hogy ebből mindenképpen készüljön egy klip, és örülök, hogy itt teret nyert magának. Ez a klip, ez a dal olyan csodálatos körülmények között született. A kisfiam, a középső kisfiam még otthon lévő gyermek volt, én éppen nem voltam otthon, és a férjem, Csabi, felment hozzá a szobába, mert felsírt alvás közben, visszaaltatta a mellkasán, és időközben hazaértem. És amikor beléptem a szobába, azt láttam, hogy így alszanak ketten, meglátotta Csabi, azt mondta, hogy gyere, gyere, Gizi, Gizinek szólít. Gyere, Gizi, gyorsan, gyorsan vedd át, mert egy olyan szép dallam született bennem, azonnal le kell mennem a stúdióba. Ez az a dal, ami ebben a pillanatban született, tehát így ihletett ez a dal. És hát Valla Attila, aki nem csak szövegíró, hanem barátunk is egyben, írt egy csodálatos szöveget erre a dalra, ami ahányszor hallgatom, mindig olyan szinten hatással van rám, és azt hiszem, ezt beszéltük így az interjú előtt itt civilben, hogy nekem erről a dalról leginkább az 56-ban Amerikába szakadt magyarok jutnak erről a dalról eszembe. Mióta fontos az, hogy az ember megfogalmazza azt az érzést, hogy nekem van egy hazám, ahol születtem, és én ide tartozom? Hát ez számomra annyira természetes, mint az, hogy levegőt veszek, hogy a hazám fontos számomra, és én nem is tudnék máshol élni. És erre tanítjuk a gyerekeket is, hogy büszkék legyenek arra, hogy ők magyarok, és igenis a nemzeti értékeinket és a nemzeti hagyományainkat őrizzük. Na de Szandi, ezt a klippet máshol nem nagyon játsszák. Sajnos. Csak most itt nálunk. Vajon mi ennek az oka? Hát alapvetően sajnos klippeket nem nagyon játszanak, tehát inkább azt kérik, hogy ott a helyszínen, a stúdióban énekeljek, de természetesen emiatt is tartottuk fontosnak, hogy a honlapomon rögtön ott az első oldalon ott legyen ez a klip, hogy minél többen meg tudják nézni. De gondolom, hogy talán az is az oka lehet, nem? Hogy Szanditól mást szoktak meg. Nem ezt várják, hogy a hazájáról, a hazaszeretetről énekeljen, hanem másról. Egyébként érdekes dolog, hogy azért akik jobban figyelik az én pályafutásomat és a dalaimat, azok azért jobban belelátnak a lelkembe, a dalaimba is, ezáltal a lelkembe is, hiszen azért mielőtt a szövegíróink megírják a szövegeket, előtte nagyon sokat beszélgetnek velem, tehát ismerik az én lelki világomat, a gondolataimat.
és nagyon büszke vagyok arra, hogy az egyik lemezem után kaptam a rajongóimtól egy szeretetdíjat, ami pontosan azért született, ez a szeretetdíj, mert olyan hatással voltak a dalok, ahogy énekeltem, meg ahogy az interjúkban beszélek ezekről a számomra fontos dolgokról, olyan pozitív hatással volt az ő lelkükre. Én azt hiszem, hogy ezért érdemes csinálni. Vagy például, amikor odajött hozzám egy édesanyja is tolta a kisbabáját a babakocsiban, és azt mondta, hogy hát megmondom őszintén, hogy a férjemmel nem terveztünk harmadik gyermeket, de olyan szépen beszéltél a családról, a gyermekeidről, hogy egymásra néztünk a férjemmel, és azt mondtuk, hogy hát azonnal kell a harmadik gyermek. Tényleg a családtervezés az ebben az irányban ment, hogy legalább 3 gyereket vállalunk? Egyáltalán mit jelent az, hogy szentségi házasságban élnek? Mert én ezt egy korábbi interjúban olvastam, azért idéztem. Hát úgy, hogy mi a Jóisten színe előtt örök hűséget fogadtunk egymásnak. Igaz, hogy akkor már 7 éve voltunk együtt, 17 éve ismerjük egymást, és 10 éve volt az esküvőnk. És az édesapám 1 hónapra rá sajnos meghalt, de még ő kísérhetett az oltár elé, és míg élek, nem felejtem el, 5 évbe telt, míg elfogadta, hogy van a Csabi, hiszen ő 16 évvel idősebb nálam, de amikor bejelentette a Csabi, hogy ő szeretne engem feleségül venni, akkor azt mondta, hogy oké, viheted, de vissza ne hozd. Vissza nem hozhatod. Gondolom, erről szó nincs. Persze.